szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket a mai alkalommal is, ebben a gyönyörű nyári időben. Köszönjük szépen, hogy eljöttek a mai kiállításunk megnyitójára is. Köszöntöm körünkben immár másodjára dr. Patrus Sándort, a Magyar Fotóművészek Világszövetségének elnökét, aki egy újabb csodálatos kiállítást hozott el Kisuszlánásra, Alkumániába. Engedjék meg, hogy a tulajdonosok képviseletében az egyszem jelenlevő képviselőt is köszöntsem, Szepes Jenőt, aki ugyan elbújtott az ajtónál, de majd csak előkerült. Nekik külön köszönöm, hogy összerakta a technikát, és megoldjuk majd azt a vetítést, ami a mai alkalmat színesíti. Engedjék meg, hogy felkérjem ezúttal Patrus urat, hogy nyissa meg a mai kiállítást. Köszönöm szépen. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm Önöket. Immár második alkalommal vagyunk itt a Kumániában, és nagyon szívesen jövünk, ezt el kell, hogy mondjam, és már elfogult vagyok a Hotel Kumániával szembe. Amikor itt voltam az elmúlt évben, már megismertem ezt a létesítményt, és nagyon nagyra értékelem az itt folyó munkát, és én azt remélem, és abban bízom, hogy azért a Kumánia sikeréhez egy kicsit mi is hozzájárulunk azzal, hogy most már másodszor eljöttünk ezzel a kiállítással. Először is mindenek előtt szeretnék egy nagyon kellemes kötelességemnek eleget tenni. Szeretném megköszönni a Kumánia igazgatójának, Kői Jánosnak és a vezetőségnek, hogy lehetőséget adott immár másodszor a kiállításhoz, és engedje meg, hogy a Magyar Fotóművészek Világszövetsége 2013 évben elkészített egy fotókönyvet, ami sokak szerint, szerintem is természetesen, a 2013-as év legszebb fotóalbuma lett, amiben a Világszövetség tagjainak egy önéletrajzával, fotós anyagával készült ez a könyv, és hogy átnyújtsam neki, és még egyszer megköszönöm a lehetőséget. Köszönöm szépen. Kérem, fogadja el ezt a könyvet, tőlünk nagy szeretettel adjuk, és szeretném megköszönni Tóth Tündének, és szintén szeretnék egy könyvet adni neki. Őnélkül ez a kiállítás nem jött volna létre. Nagyon szigorúan fogott bennünket, és szigorúan kérte az anyagokat, úgyhogy bárhogy szerettünk volna, mindenben teljesítettük a kérését. Legyen szíves, hogy ezt a könyvet. Köszönöm szépen! És akkor most rátérnénk tulajdonképpen arra a kiállítási anyagra, amit hoztunk. Először is egy pár mondatot hadd mondjak a Magyar Fotóművészek Világszövetségéről, ha bár lehet, hogy tavalyi, az elmúlt novemberében már hallották. Megkérdezték tőlem, hogy mi az, hogy Magyar Fotóművészek Világszövetsége. Most Magyar Fotóművészek vagy Világszövetség, mi ez a kettőség? Hát ez a kettőség ez azt jelenti, hogy a Fotóművészek Világszövetsége, mint hogy ott a kivetítőn is látszik, egy nemzeti alapon álló, tehát magyarországi bejegyzéssel működő, de magyar és a határon túlélő magyar vagy magyarnak nyelvű fotóművészeknek a szövetsége. Ez azt jelenti, hogy nagyon szívesen látunk a sorainkban Erdélyből, Vajdaságból, Felvidékről, sőt mindenhonnan olyan fotóművészeket, akik tagjai kívánnak lenni ennek a szövetségnek. Most már elmondhatom azt is nagy örömmel, hogy most már Írországtól, Egyesült Államokból, Ausztráliából, Spanyolországból is vannak tagjaink, és ezzel színesítjük a szövetségünket, színesítjük a munkánkat, és mindig komolyabb alkotásokat tudunk idehozni. És minél nagyobb lesz a szövetség is, és ezzel a mi jó hírünket is szerte a világba terjeszti. Itt azért el is kell mondanom azt is, hogy a Világszövetségnek, mivel határokon átnyúló, szerintem sokkal nagyobb felelőssége van, mint egy hazai szövetségnek, hiszen mi megfordulunk a nagyvilágban, a mi képeinket nemzetközi pályázatokon láthatják, tehát mi a magyar és a hazai fotókultúra nagykövetei vagyunk, én ezt így szoktam mondani. Azon kívül a külföldön lévő fotókultúrát pedig hozzuk haza Magyarországra és terjesztjük Magyarországon. Tehát ezért a felelősségünk kettős, de azért nagyon szívesen megbírkozunk ezzel a felelősséggel és ezzel a munkával.
Egy pár dolgot erről a mostani kiállításról. A képekről nem nagyon szeretnék beszélni, mert a képeket mindenki látja, mindenki, nem is baj, hogyha a képeket valaki megnézi, és más gondolatot ébreszt bennünk, mint amit az alkotóban. Az a lényeg, hogyha, és mi azt szeretjük, hogyha valaki megnézi a képet, és arról véleménye van, gondolatokat ébreszt benne, az se baj, hogyha nem tetszenek a képek, vagy más képek tetszenek, vagy más elképzelésük van, nagyon szívesen beszélgetünk a képekről is. Ez az anyag, amit itt látnak, ez a 13. Nemzetközi Magyar Fotópályázatnak a kiállítás anyaga. Itt is látszik ez a kettősség, amit az említettem az előbb, hogy nemzetközi magyar fotópályázat anyaga, tehát határon átnyúló magyar fotóművészeknek az anyagát is vártuk. Ezt egy nemzetközi zsűri bírálta ezt az anyagot, és az az anyag, amikor elkészül és lezsűrizik, utána 13 helyszínen jelenik meg. Budapesten indult tavaly augusztusban ez a kiállítás, és járt 5 helyen Felvidéken, 4 helyen Erdélyben, és most idehoztuk a Kumániában nagyon nagy örömmel. Ez a pályázat is változott az elmúlt évekhez képest. Idén 2 kategóriában hirdettünk, van egy általános kategória, és van egy hagyományőrző, magyar hagyományőrző kategória. Úgy véljük és úgy látjuk, hogy ez a magyar hagyományőrzés kezd eltűnni. Tehát nagyon-nagyon keveset látunk a hagyományos mesterségekből, a hagyományos ruhákból, a hagyományos népi szokásokból, és azt gondolom, hogy nekünk, mint fotósoknak, ilyen fotósoknak, tehát a Magyar Fotóművészek Világszövetségének tagjainak feladata ez, és nagyon fontos feladat, hogy megőrizzük ezeket a hagyományokat, és úgy vettük észre, hogy a fotósok is nagy örömmel hoznak ezeket a képeket, és vagy készítették a képeket, vagy már régebb óta megvan az anyagokban, és végre egy lehetőség adódott, hogy ezt a képanyagot idehozzák. Itt a feliratokat is úgy készítettük, hogy lehet látni, hogy melyik készült a magyar hagyományőrzés kategóriában, és melyik került az általános kategóriában. Az elmúlt évekhez vagyis az elmúlt év novemberéhez képest, akkor találkoztunk itt utoljára, a következő változások történtek a Világszövetségben, egy pár mondatot elmondanék. Egyrészt megváltoztattuk a tagfelvétel rendszerét, egy évben 2-szer van felvétel. Tavaly éppen a legutóbbi tagfelvételi új belépőknek a képeit hoztuk. Idén legnagyobb meglepődésünkre és legnagyobb örömünkre majdnem 30-an jelentkeztek, hogy a Fotóművész Szövetségnek a tagjai szeretnének lenni. 2002 óta működik ez a szövetség, jelenleg 156 tagja van, és az elmúlt évben nagy sikerként könyveljük el, hogy az elmúlt évben 30 főt vettünk fel a Fotóművész Szövetségbe. Itt is nagyon érdekes és nagyon vigyázunk el az arányokra. Egyrészt nagyon örülünk annak, hogyha valaki a Világszövetség tagja szeretne lenni, másrészt azért figyelnünk kell arra, hogy a minőséget megőrizzük, hogy olyan minőséget képviseljünk, aminek a hívei vagyunk, tehát amire büszkék leszünk és büszkén vállalhatjuk. Természetesen itt a tag felvételnél is vigyázunk arra, hogy segítő készséggel utasítunk el felvételizőt, akinek nem azt mondjuk, hogy nem alkalmas a Világszövetség tagjának, hanem segítünk, hogy megnézzük a képanyagát, segítünk ahhoz, hogy a következő felvételénél meginvitáljuk őt, tehát segítünk ahhoz, hogy jó képek kerüljenek. Ez a segítség nagyon fontos, ez most egy belső titok is, hogy mindenki nagyon szereti megmutatni valakinek a képeit. Nagyon nehéz nekünk a saját képeinket eldönteni, és saját képeinket lezsűrizni, mert sokszor a képkészítésének a körülményei elvisznek bennünket. Sokszor azt gondoljuk, hogy ha egy képet nehéz körülmények között készítettünk el, az már egy jó kép, és nem biztos, hogy attól egy jó kép. Tehát egy külső szemlélő, aki nincs tisztában ennek a képkészítésének a háttérében, lehet, hogy éppen más képet mond jónak, és ezért nagyon szeretjük megmutatni, ezért szeretünk segíteni, és ezért
segítünk kiválogatni a képeket az új felvételizőknek, és ezért vannak ezek a kiállítások is. Ezen a kiállításokon, ezeken a pályázatokon szerintem mindenki nyer. Mert egy független zsűri egymástól függetlenül online bírálják el a képeket, tehát még egymás között sem tudják megbeszélni, és valamiféle képet kap mindenki a saját anyagából, hogy ez akit tetszik, ez akit nem tetszik, a zsűri elfogult, nem elfogult, valami miatt nem tetszettek a képek, de azért a jó képek, hogyha többször megvéletik, azért a jó képek felszínre kerülnek, és nem mennek a süllyesztőbe. Tehát ez a tagfelvétel, tehát nagyon örülök neki, hogy sokan jelentkeznek, nagyon örülök a felvételiknek, és az elnökség bírálja el, és még a felvételénél azt is bevezettük, hogy tavalytól 2 ajánló kell a felvételéhez. Tehát már előtte valaki 2 már fotoművész tag átnézi a kiállítást, átnézi a képeket, és úgy kerülnek az elnökség elé. A pályázatokkal kapcsolatban a következő nagy változás történt. Idén készítettünk, vagy csináltunk egy FIAP-os, a FIAP az a Nemzetközi Fotoművészek Szövetségének az európai szervezete, már 86 állama van, és egy FIAP-os fotópályázatot, egy körverseny. A körverseny azt jelenti, hogy 3 országban, Szlovákiában, Romániában és Magyarországon voltak ezek a képek. Ezt a képanyagot látják majd a kivetítőn, szándékosan nem ugyanazokat a képeket akartuk bemutatni. Ezen elsők vagyunk, vagy az elsők között vagyunk a nemzetközi szervezetek között. Ilyen határokon átnyúló körversenyt még nem csinált senki a FIAP-on belül, az európai szervezeten belül. És azért is nagyon érdekes ez, mert 3 országban méretnek meg ugyanazok a képek. Tehát 3x3 különböző zsűri, különböző nagytekintélyű fotóművész bírálja a képeket. Tehát egy képet kap valaki arról, hogy beküld 4 képet vagy 5 képet, és azok a képek hogy tetszenek különböző zsűriknek. Van olyan, hogy az egyik országban díjat nyert egy kép, és lehet, hogy van olyan, hogy a másik országban nem is fogadják el. Természetesen ez természetes dolog, és átlagosan kell ezt nézni, de mi úgy gondoljuk, hogy nagy sikere volt ennek a pályázatnak is, mi úgy gondoljuk, hogy ezt folytatunk el. Hát mi erre vagyunk hivatottak, hogy ilyen nemzetközi fotópályázatokat csináljunk, jövőre is meg fogjuk ezt csinálni. A másik közeljövőben lévő nagy pályázatunk az már a hagyományos világszövetségi pályázat, ennek az idei évi, amit itt látnak a falon, a 14. évi fotópályázat. Itt most 3 kategória lesz egy általános színes kategória, egy fekete-fehér kategória. Nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha a régebbi, hagyományosabb technikák, fekete-fehér képek is minél nagyobb számban megjelenjenek a kiállításokon, és a 3. kategória pedig magyar népmesség kategória. Itt szintén a Magyar Fotoművészek Világszövetségének alapkérdése, hogy mindig valami magyar, tavaly a hagyományőrzés, idén a népmesség, jövőre biztos, hogy valamit ki fogunk találni, tehát magyar vonatkozású képek, magyar vonatkozású kategória is legyen. Amit még szeretnék elmondani, és ez is a mi sikerünk, hogy idén már 2 pályázó kért föl bennünket, hogy védnökséget vállaljunk. Az egyik egy ukrán FIAP-os nemzetközi fotópályázat, a másik pedig a Széchenyi család kért fel bennünket védnökségre, Széchenyi István és a Széchenyi család emlékeiből egy fotópályázatot hirdettek meg, és ennek mi vagyunk a védnökei. Ami az elmúlt év nagy sikere, ez a könyv, erre nagyon büszkék vagyunk, hogy ezt így sikerült összeállítanunk, és sikerült létrehoznunk és megjelentetni. Azon kívül megújult a weboldalunk is, most már magyar-angol nyelven jelenik meg. Nagyon fontos, hogy a hírünk más országokban is, tehát akik nem beszélik a magyar nyelvet, azok is megismerjék és forgassák, vagy használják a weboldalunkat. Interaktívá tettük, tehát van egy olyan fórum rovatunk, ahol mindenki beírhat, és
akár véleményét elmondhatja, akár a saját kiállítását reklámozhatja, akár elmondhatja, hogy az optikáját szeretné eladni, és kit érdekel ennyi pénzért, vagy műszaki szakmai véleményt kérhet az anyagáról, tehát ez is egy előrelépés, megújulás. Hát én a Világszövetség elmúlt novemberi és a közeljövőben lévő terveiről ennyit szerettem volna elmondani. A képekkel kapcsolatban pedig idehoztuk önöknek, megmutattuk a képeket, megmutatjuk a kivetítőn a képeket. Nagyon szívesen minden kérdésre válaszolok, nagyon szívesen elmondok mindent, nagyon szívesen meghallgatom az önök véleményét, nagyon érdekelnek a vélemények, amit majd tudomásul fogunk venni, építő kritikákat is szeretünk hallani, és akkor így lépünk előre mi a Világszövetséggel. És én úgy hallottam, és nagyon-nagyon örülök ennek, hogy jövőre is lehetőségünk lesz egy anyagot idehozni, a Tünde már elplegykálta, nem tudom, hogy ez nyílt titok, vagy még titok, de ennek is nagyon örülünk, és azt ígérhetem, hogy jövőre is egy jó anyagot hozunk ide. Én ennyit szerettem volna mondani, azt hiszem, hogy a képek sokkal többet mondanak, mint amit én mondani tudnék, úgyhogy kérem, hogy a falon is nézzék meg a képeket, a kivetítőn is nézzék meg az anyagot. Amit még hozzátennék, hogy ezek a kiállítások nagyon fontosak nekünk. Ugye a digitális világban mindenki elkészíti a képeket, fölteszi a számítógépre, különböző oldalakra, de higgyék el nekem, hogy egy képanyagot így egybe látni tárgyasult formában egész más, mint a kivetítő, meg a számítógépen, meg különböző oldalakon nézni, amit láthatnak önök is, mert most látnak egy kivetítős kiállítást, és látnak egy falon lévő kiállítást. Tehát teljesen más, a kettőt össze lehet hasonlítani, vissza lehet menni, beszélni lehet róla, egész más egy ilyen kiállításnak a hangulata, úgyhogy nagyon szívesen szervezünk ez a kiállításokat, nagyon szívesen reklámozzuk magunkat, és nagyon szívesen fogadjuk önöket is, akik megnézik ezeket a kiállításokat. Köszönöm szépen! Szerény eszközeinket és meglepetéssel van szolgálják. Már csak azért is, mert nekünk is egy nagy megtiszteltetés, hogy egy ilyen kiállításnak, ilyen magas színvonalú összeállításnak teret adhatunk, ami szerény lehetőségeinkhez képest, úgyhogy jövőre is sok szeretettel várjuk önöket, bár ez nekem is egy újdonság volt. Viszont hadd ragadjam meg a lehetőséget, hogy bár szerénysége akadályozza, hogy itten szerepeljen, mellettünk mégis hadd kérjem meg Tündét, hogy álljon már ide mellénk egy kicsit, hiszen az elmúlt most már 2 évben ő nélküle Hotel Kománia Galéria nem lett volna, nem jöhetett volna létre, és most már, ha jól tudom, akkor 2016-ról beszélgetünk, mert 2015. év is betelt, tehát a jövő év is betelt, és gyakorlatilag az első pillanattól kezdve mostanáig, illetve 2016-ig való kitekintésben Tündének, viccesen szoktam mondani, hogy kurátorunknak, hogy hívunk? Hát maradjunk ennél, már most rajtad maradt ez a címke. Hadd köszönjem meg szintén szerény eszközeinkkel az eddigi közreműködés és a továbbiakat is. Kérek egy nagy tapot önökről, nem lenne valamit. Kezdjük a nyarat egy ilyen duplis gratulációval. Azért is jó, hogy ideáltan mi is jobban nézzük. Hát még szép, nem véletlenül kettő, így van. Nekem az lenne a javaslatom, hogy jól emlékszem, akkor a forgatókönyvben is így volt, hogy először az elektronikus képeket nézzük meg, a kiállítást pedig azt követően gondolnám, amely egyébként, ha jól emlékszem, akkor egészen július, tehát 7. hónap 16-áig várja kedves érdeklődőket. Reményem szerint legalább olyan számban, mint az előzőt is, hiszen nagyon-nagyon népszerű volt az előző MVS-es fotókiállítás is, és gyorsan megragadnám a lehetőséget, hogy beharangozzam a következő kiállításunkat. Július 18-án, ha jól emlékszem, az egy hasonló pénteki nap lesz néhány hét múlva. Dr. Milibák Tibor fotókiállítása következik, arra az alkalomra is majd sok szeretettel várjuk önöket, illetve az itteni anyag megtekintésére bármikor, ahogy én is szoktam egyébként, magam csendességében néha besugranok ide, és magam maradva a felvételekkel, vagy bármilyen más alkotásokkal néha elmélyülök, ha találok néhány szabad percet. Köszönöm szépen még egyszer
a kiállítás, és akkor jó szórakozást, jó elmélyülést a képekhez, a vetítéshez. Köszönöm szépen. Teljesen friss anyag. Ennek az anyagnak éppen ma van a szlovákiai Révkomáromban, hogy a harmadik helyszínen a kiállítása. Annyira friss ez az anyag, hogy május 30-án volt a budapesti állomás kiállítása, 6-án volt a sepsiszentgyörgyi kiállítás, és éppen most van Révkomáromban. Csak elmondanám, hogy éppen ma van a kiállítás, én inkább ide jöttem most önökhez. Tehát ezek a képek, amiket most látnak, a Magyar Fotóművészek Világszövetségének a tagjai, akik ezen a nemzetközi fotópályázat körversenyen szerepeltek, és a zsűri, mint ahogy említettem, 3x3 különböző fő alkotta a zsűrit, és ezeket a képeket találták elfogadásra alkalmasnak, illetve díjazásra is. Ezek közül lehet, hogy egy párat a falon is látnak, mert a tavalyi pályázatunkon is szerepeltek. Nagyon sokfélék vagyunk, nagyon sokszínűek vagyunk, azt ugye a képekből lehet látni, van, aki a makrofotózást, van, aki a természetfotózást, van, aki az aktfotózást kedveli, van, aki életképeket csinál, van, aki a régi hagyományokat, a régi paraszti életet fotózza. Hát ettől egy picit, tehát nem egységes az anyag, de hát éppen ez a jó is benne, hogy ilyen sokszínű anyagot tudunk hozni. És az országból is, ott látják a név mellett, oda van írva, hogy például ő Szerbiából van, a Kocó Ferenc, de Romániából, Szlovákiából és Magyarországról. Lehet látni azt is, hogy egy fotós is különböző témákban elmélyül, akár az előbb itt látok aktfotót is készít, de a régi hagyományőrző paraszti életet is. És ugye, ahogy az szokott lenni, hogy van amelyik fotóstól egy képet fogadnak el, van akitől 3-at, 4-et is, van akitől éppen nem fogadtak el azon a pályázaton. Mindegyik egy visszajelzés a fotósnak is. Egyre több a fekete-fehér kép a fotópályázatokon is, fotókiállításokon is. Én a magam részéről nagyon örülök ennek.
egész más egy fekete-fehér kép. Van, amelyik kép nem is néz ki jól színesben, csak fekete-fehérben. Nem csak a téma miatt, hanem a képnek a komponálása miatt. Egész más érzelmeket válthat ki egy fekete-fehér kép. Sokkal drámaibb tud lenni. Sokszor a színek elviszik az ember figyelmét, és nem veszi észre olyan részleteket, amit észre kellene venni. Szlovákiából Bátki Tamás. Hát ezt az anyagot hoztuk el, ez a mostani pályázatunk anyaga. Remélem, hogy tetszett önöknek ez is, és akkor a kiállítást tekintsük. Dév Komáromi megnyitó ellenére megtisztelt minket jelenlétével. Még egy dolgot szeretnék bejelenteni, ugye július 6-ára hirdettük meg, az egy vasárnapi nap, hogy nem mindig pénteken legyen, hiszen ugye az a fürdőkultúráról szól, ami következő fotókiállításunk a Kisújszállási Fürdő fejlődése címmel. Még a tavasszal meghirdettünk egy fotópályázatot, amire mind a további jelentkezéseket sok szeretettel várjuk, hiszen ugye hát ha van valakinek még mindig otthon a fiók mélyén valami régi fényképe, akár a régi fürdőről, vagy pedig a Kumánia előtti bármelyik időszakáról a strandnak. Sok szeretettel látjuk, illetve július 6-án vasárnap délután 3-kor a megnyitón is sok szeretettel várjuk önöket, ez viszont nem itt lesz, hanem a fürdőben. Ez fontos hangsúlyozni, a fürdő előcsarnokában lesz majd az a kiállítás. Szeretném megköszönni ismét a hozzájárulásokat, hiszen ugye a technika nélkül nehezen lett volna elképzelhető, a posztameneseket tartós bérletre továbbra is a könyvtártól kölcsönözzük, a technikát az Arany János Általános Iskolától, illetve a további technikai közreműködést szintén szeretném még ezt megköszönni Szepesi Énőnek. Nem kell külön biztatni önöket, hogy azért a perecet egész nyugodtan fogyasszák a szellemi táplálék mellett, illetve hamarosan a szokásunkhoz híven a mi szerény eszközeinkkel a pálinkánkra ismét megvendégeljük önöket egy pohár víz kíséretében. És engedjenek meg jó magam és a kollégáim nevében egy újabb köszönetmondást. Aztán tényleg nem szaporítom, azt úgy látszik, hogy ma egy ilyen napom van, péntek 13-a révén. Csikis Katika néninek hadd köszönjem meg külön azt a jó kis szösszenetet a kisbíróban. Szívet, lelket melengető volt, és valóban ezért az ilyen reakciókért és a látogatásokért érdemes csinálni ezt. Köszönöm szépen még egyszer ezután is.